Sok szeretettel köszöntök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája. Bemutatták a Galaxy S26-os készülékeket, úgyhogy ebben a videóban arról lesz szó, hogy ezek mit tudnak, mennyibe kerülnek, mikortól lesznek kaphatóak, és alapvetően megéri őket megvenni, és nyilván az árazással érdemes kezdjük. A kis Galaxy S26 az 420 000 forinton nyit, de most már 256 GB a belső tárhely, nem pedig 128, mint tavaly, és 12 GB RAM van benne. Ha több tárhely kell, 512, akkor már 500 000 forintot kell fizetni. 520 000 forinton nyit a Galaxy S26 Plus, aminek az 512 GB-os verziója 600 000 forintba kerül, és 600 000 forintért kapod meg az alap Galaxy S26 Ultrát, aminél, hogyha 512-es tárhelyet akarsz, akkor 680 000 forint az ára, ha pedig 1 terásat, akkor 800 000 forint. Szóval hát egyik se jó olcsó cucc. Ami látszik, hogy az Ultrának az árát nem változtatták tavalyhoz képest, az S26 ára az fölment 20 000-et, az S26 Plus ára viszont jóval magasabb lett, mint tavaly volt, és ez rögtön fölvet bizonyos kérdéseket, főleg azt, hogy ki venne S26 Plus-t, hogyha nem kell többet fizessél nagyon sokkal, hogy legyen egy Ultrád, és a két telefon között azért van egy jelentős eltérés. Na most, ugye nyilván a másik kérdés az, hogy miben változtak ezek a telefonok, és az a benyomásunk, hogy sajnos az S26 és az S26 Plus az nagyon minimálisan változott a tavalyihoz képest, és ezeknek a változásoknak is egy nagy része szoftveres, és a One UI 8.5-ből fakad, ami azt jelenti, hogy az új funkcióknak egy nagy részét a korábbi modellek is meg fogják kapni, tehát emiatt nem feltétlenül érdemes váltani. Nyilván annyi változás azért történt, hogy aktualizálták a hardvert, ami egyrészt ugye a tárhelybővítésből fakad, másrészt pedig abból, hogy új chipset van. És most egy kicsit fura a szitu, mert az Ultrába a Samsung a Qualcomm Snapdragon 8 Elite Gen 5-öt választotta, ami ugye a For Galaxy, azt mindenképpen tegyük hozzá, ami ugye a leggyorsabb, legfrissebb Samsung, illetve Qualcomm chipset, és tényleg elég morcos, és mindenki ismeri, egy csomó telefonban láttuk már, ez egy csúcs kategóriás chipset. Míg ugye a két kisebb Galaxy-ba, az S26-ba és az S26 Plus-ba belekerült az az Exynos 2600, ami a Samsungnak a szintén nagyon friss chipsetje, és az első olyan mobil chipset, ami 2 nanométeres gyártástechnológiával készül. Az előzetes információk alapján abszolút erős, tehát hogy nincs vele különösebb probléma. Nagy kérdés, hogy így milyen lesz a hőháztartása, tehát mennyire melegszik túl, milyen lesz a fogyasztása, de hát ugye a Samsungnál nagyon bíznak benne, hogy ez is jó lesz, ami viszont egy kicsit fura olyan szempontból, hogy akkor miért nem tették az Ultrába is ezt, ha ennyire bíznak a saját megoldásukba, de hát ilyen kérdésekre általában nem szoktunk választ kapni, úgyhogy fogadjuk el, hogy Exynos van a két kisebbe, és Snapdragon van az Ultrában. Máskülönben viszont a kis telefonok, tehát az S26 meg az S26 Plus nem változott. Tehát, hogy nem tudok nektek olyan funkciót mondani, amiben ez új lenne. Kicsit az akkumulátor kapacitáson variáltak, most 4300 mAh van a kicsibe, 4900 mAh van az S26 Plus-ban, de ez nem szignifikáns eltérés. A töltési sebesség marad 25 Watt a kicsinél és 45 a nagyobbnál. 25 wattos töltési sebességgel nyitni egy csúcsmodellt 2026-ban az szerintem kínos, de még mindig itt tartanak. Úgyhogy, és az akkumulátort sem cserélték le szilícium-karbonra, hanem maradt a jó bevált lítium-ion technológia. Szóval, hogy nem igazán látom, hogy hol van a fejlődés, kamerához nem piszkáltak. Szóval, hogy mindenben ugyanaz, mint amit eddig megszokhattunk ettől a szériától, egy más chipsettel, de különben semmi változás. Az Ultra egy jóval érdekesebb valami, mert ott azért több ponton is van előrelépés. Az egyik ilyen pont az egyik legérdekesebb fejlesztése a Samsungnak, ez a betekintésgátló kijelző, Privacy Display ugye az angol neve, és ennek az a lényege, hogy meg tudják azt csinálni, hogy pixelről pixelre meghatározzák, hogy mely része legyen a kijelzőnek kevésbé látható oldalról, mint hogyha ezt a funkciót nem kapcsolnád be. Lehet az egész kijelző oldalról nem látható, és lehet csak, hogy az értesítéseket nem látod. Igazából lehetne bármi,
de egyelőre nem tartanak ott, hogy a felhasználó kezébe adják azt, hogy jelöljön két területet a kijelzőn, hogy na ez ne látszódjon. Szóval, hogy ezt ki be tudod kapcsolgatni, és ha bekapcsolod, akkor lehet paraméterezni, hogy az egész kijelzőt akarod-e ilyenné tenni, vagy csak az érzékeny tartalmakat, vagy pedig csak az értesítéseket. Ugye az érzékeny tartalmakra akkor gondolj, hogy jelszót írsz be, vagy egy mintázatot adsz be éppen egy olyan alkalmazásba, ahol nem szeretnéd, hogy mások lássák, hogy te mit pötyörészel. Az értesítések azok egyértelműek, és ugye le lehet privacy display-esíteni, vagy betekintés gátlóvá tenni az egész kijelzőt fixen, amitől ugye az van, hogy elkezded oldalról, vagy alulról, vagy felülről nézni a kijelzőt, akkor az nem fog látszódni, akkor így elsötétedik. Hát hogyha be kéne határozni, ez kb. Hány fokos szög, akkor valahogy 40 és 50 fok között éri el azt a szintet, hogy már nem látszik eléggé. Ugye ez nem egy ilyen hirtelen váltás, tehát nem azon, hogy elkezded így oldalra fordítani a kijelzőt, és egyszer csak nem látod, hanem szép fokozatosan, minél inkább oldalról nézed, annál kevés fogod látni. Na most ez marha jól hangzik így az elméletben, és igazából gyakorlatban is működik, csak van vele két apró probléma, amivel együtt kell élni. Az egyik ilyen probléma, hogy valamelyest csökkenti a fénysűrűségét a kijelzőnek, tehát láthatóan nem lesz annyira fényes a kijelző akkor sem, ha szemből nézed és ez be van kapcsolva, illetve valamennyire csökkenti a kijelző felbontását is, ami lehet, hogy nem tűnik fel elsőre, de hogyha így nagyon közelről nézed, akkor látszani fog, hogy visszavált egy alacsonyabb felbontásra a kijelző. Tehát akik számára ez probléma, azok a privacy display-es sem lesznek boldogok, de hozzáteszem, hogy azokra a rövid időkre, amik értesítéseid jönnek, vagy azokra a rövid időkre, amik te valami szenzitív adatot írsz be, hát ezt a két kompromisszumot szerintem pont ki lehet bírni. Ha meg mondjuk tömegközlekedésed azt akarod, hogy ne lássa senki, te mit nézel a YouTube-on, vagy milyen játékot játszol, akkor pedig döntsd el, hogy neked mi a fontosabb, hogy lássák-e, vagy hogy a kijelzőnek az összesített minősége egy picit gyengébb lesz. Na, ez viszont csak ugye az Ultrán van, ez a technológia. A másik dolog, amivel az Ultra előrelépett, hogy cseréltek két kameraszenzort a hátlapi 4-es fogatból. Ugye az egyik, amit cseréltek, az a főkamera, maradt 200 megapixeles, csak nagyobb a szenzor, ami miatt azt mondják, hogy 47%-kal több fényt enged be. És a másik, amit cseréltek, az az 5-szörös zoom szenzorunk, ami 50 megapixeles, és az is több fényt enged be 37%-kal, mint az előtt modell. És ez ugye azért fontos, mert hogyha rosszabbak a fényviszonyok fotózásnál, akkor, meg videózásnál, akkor hát valószínűleg jobb eredményt fog hozni gyengébb fényviszonyok között is, ha az 5-szörös zoomot, illetve hogyha a főkamerát használod. Most erre volt egy setup, hogy felépített a Samsung, mert hogy egyébként ők Nightography néven fejlesztik azt is, hogy minél jobb legyen a szoftveres háttér is az esti fotóknál és videóknál, és ezt ugye hát nyilvánvalóan AI-jal csinálják, aminek alapvetően az az értelme, hogy vagy úgy működik, hogy főleg az iOS során szedi ki, mintázatokat keres a képen, hogy jobban tudja detektálni, hogy hol érdemes belenyúlni az algoritmusnak, és azok alapján tisztítja ki a képet és teszi zajmentessé. És a videózásnál pedig különösen figyeltek arra, hogy ne villódzanak a fények, hogyha te mozogsz a kamerával, és ne is hullámozzon a fókusz. Ezt próbáltuk itt egy ilyen felépített setupba, ott jól működött, de hát nyilván majd az élőben tesztelés során való tapasztalatainkat lesz érdemes megnézni ebbe a témában, meg megolvasni, mert azok életszerűbbek lesznek, de az első benyomásaim azok ilyen szempontból abszolút pozitívak. Változott az S Pen-nek a kialakítása, most már csak egyféleképpen lehet rendesen visszatenni a helyére, vagyis nem kerek a vége gyakorlatilag. Ez apróság talán számít, talán nem, és ami még változott, hogy föltolták a töltési teljesítményt, ugye az 5000 mAh-órás akkumulátorhoz 60 wattosra, ami még mindig elmarad, amit a konkurens gyártók tudnak, de fogyaszthatóbb érték, mint az eddigi bármi. De ezzel együtt is azt mondanám, hogy mind az S26-ok, mind az Ultra, hát akkumulátor technológiában és töltési sebességben jelentős lemaradásban van a jelenlegi konkurenciához képest, és ez kezd egy kicsit ilyen ciki lenni szerintem a Samsung számára, de itt lehetett kérdezni embereket, akik válaszolgattak erre-arra, most ugye azt mondták, hogy a Samsung az nagyon alaposan vizsgálja az új technológiákat akkumulátor szempontból, és már vizsgálják a szilícium-szén telepeket is, de azt gondolták, hogy még 2026-ban nincs itt az ideje, hogy ezt bevessék a portfólióba.
ami azt jelenti, hogy ha úgy döntenek, akkor jövőre lesz majd szilícium szén a Samsungnál, vagy esetleg az év második felében az új Foldoknál, de erre nem hangzott semmiféle utalás. Amire ugye az egész sztori föl volt húzva megint, az AI, ugye az most a motto, hogy a Samsung S26 széria a legkönnyebben használható AI telefon a világon, ami minden bizonnyal így van, hogyha nem magyarul beszélsz, mert továbbra is ott tartunk, hogy a Galaxy AI nem tud magyarul, ami szintén már kezd kínos lenni, és ennek két oka van, hogy ez nincs ez így rendben. Az egyik, sőt, sok oka van. Mondom kapásból, ami a legzavaróbb, hogy amikor az egész Galaxy AI elindult, 2 évvel ezelőtt, akkor az volt a mondás, hogy az év végére, annak az évnek a végére, amikor elindult, magyar nyelvi támogatás is lesz, nem lett. Azóta se lett. A másik probléma, hogy mindenki másnak meg közben lett. Tehát, hogy azok is, akik AI fronton mondjuk adott esetben le voltak maradva valamelyest, azok a konkurens gyártók is androidos térben, hát majdnem minden funkciót tudnak biztosítani magyar nyelven is, Samsung még mindig nem. És ez azért furcsa, mert most jött egy új AI funkció a telefonokba, ami ez a fotó editor, vagy fotóvarázsló, vagy fotósegéd, ez a magyar neve, ami azt csinálja, hogy lefotózol egy bármit, és utána egy szöveges promptot tudsz neki adni, hogy mit változtasson rajta. Tehát lefotózol 2 embert, akkor azt mondod, hogy légy szíves a baloldali embernek a zöld kabátját cserélt pirosra, de ezt így beírod neki magyarul, és frankon megcsinálja. Tehát, hogy van már olyan nyúlványa a Galaxy AI-nak, ami tud magyarul. És az a háttérben már megvan az LLM, csak még nincs kiengedve a többi funkcióra, ami nekem egy kicsit fura, de a tolmács, meg a now brief, meg az összes többi dolog, a call screen, az összes többi dolog, ami meg van csinálva, és egy AI funkció, és adott esetben hasznos is lenne, azokat a Galaxy AI nem tudja még magyarul megoldani. És még egy érdekes aspektusa van ennek a dolognak, hogy ugye a Samsung és a Google közösen dolgoznak ezen a Galaxy AI-on, tehát nyilván vannak a Gemini-nak áthallásai ebbe a történetbe, és a helyzet az, hogy a Gemini viszont tök jól beszél magyarul, érti is a magyar szöveget, jól is tud fogalmazni, ennek ellenére még mindig a Galaxy AI nem tudja mi nyelvünkön ezt a dolgot megoldani. Na most ugye van ez a pár új AI funkció, ami belekerült, ez ugye a One UI 8.5-nek a része, nagy valószínűséggel megkapják a korábbi modellek is majd egy szoftverfrissítés képében, tehát hogy csak ezért ne vegyél Galaxy S26-ot. Máskülönben meg az van, hogy ugye továbbra is egy nagyon kicsi szoftverrel rendelkező telefonokról van szó, amelyek tök jól működnek Samsung ökoszisztémában. Erre ugye jó példa az a Buds 4, meg Buds 4 Pro, amit szintén most mutattak be. Ugye az 2 új headset, a Buds 4-et és a Pro-t úgy különböztetett meg egymástól, hogy a Pro az agybadugós, a sima Buds 4 az pedig hát csak így be kell ültetni a füledbe, de nem kell beledugnod, és van, akinek az komfortosabb, de nyilván a Pro többet tud, de mind a két headsetre igaz, hogy vannak bizonyos funkciók, amiket alapvetően csak Galaxy készülékekkel tudnak megoldani, például a gesztusvezérlés, hogy bólogatással fogadod a hívást, fejrázással meg elutasítod, és egyébként a Pro-ban már ugye 2 meghajtó van, szóval az így hangminőségben nagyon ügyes akar lenni. Ki lehetett próbálni az ANC-t, és az is teljesen jól működött. Na most visszatérve a telefonokra, ugye a 7 éves szoftveres támogatás az természetesen adott, egyébként pedig azt tudják, amit általában a csúcskategóriás Galaxy tudnak, nincs új nagy meglepetés a történetben, tehát hogy nem történt semmi különös. Ugye a kicsinek van 6,3 inches kijelzője, a plusznak van 6,7 inches kijelzője, az ultrának pedig 6,9 inches kijelzője, 1300, 4900 és 5000 mAh akkumulátorokkal. A legkisebb Galaxy-nak Full HD a felbontása a kijelző tekintetében, a másik kettőnek QHD, 120 Hz-es adaptív frissítéssel, tehát ez is a szokásos line-up, ez is a szokásos felhozatal, ebben nincsen semmi új falrengető dolog, és általánosságban is azt lehet érezni, hogy minthogyha a 2 kisebb Galaxy-t, S26-ot egy picit így magára hagyta volna most a Samsung, alig-alig nyúltak hozzá. Az Ultrában meg kijöttek bizonyos fejlesztések, amelyek hasznosak is lehetnek, és nyilván majd gördülnek tovább, és viszik tovább majd a következő generációra ezeket a fejlesztéseket az Ultrák. De nem tudom, hogy ez elég-e. Ezen az árszinten
a jelenlegi konkurenciához képest, mert nagyon megerősödtek, ugye főleg a kínai konkurensek, a Xiaomi a 17-es szériával elég ütőképes lett, a Motorola is most a Signature-rel egy egész jó telefont hozott nekünk, közben érkezik a Honornak is az új cucca, és a Magic 8 Pro-t sem lehet leírni, szóval, hogy sok-sok konkurens van, és a sok-sok konkurens az árban néha alá tud menni a Samsungnak, miközben a Samsungnál nem látod igazán a fejlődést. És ami talán a leginkább furcsa ebben a jelenlegi szituban, hogy az S26 Plusnak gyakorlatilag elveszett az értelme. Ugye volt egy ilyen tézis, hogy majd az Edge-ből lesz a Plus, tehát amit S25 Edge néven kihoztak, azt gondolták, hogy a Plus majd leváltja az S26-os szériánál, de S25 Edge-et gyakorlatilag senki nem vásárolt, és az üzemidőben is elég hitványra sikeredett, szóval elállt a Samsung attól, hogy azt a termékvonalat folytassa, inkább félretették akkor, amikor gondolom addigra, mire lesz szilícium-karbon technológiás akkumulátoruk. Szóval, hogy megmaradt ez a Plus, de ez egy töltelék termék ebbe a portfólióba, a kicsi fog menni, meg az Ultra fog menni főleg, és a kettő közül is azt gondolom, hogy az Ultra lesz a népszerűbb, mert abban tényleg vannak innovatív és újszerű megoldások. Úgyhogy ezek az újdonságok. Nyilván el lehetne mondani továbbra is, hogy az IP68-as védelem megvan, hogy milyen sok oldalon működik az S Pen, hogy egyébként azok az AI szolgáltatások, amik benne vannak a telefonban, azok teljesen jól működnek, sőt, most már a Perplexity is bele van építve a készülékbe, az oldalsó gombot át tudod programozni, hogy a Gemini induljon el, vagy a Perplexity, és a Bixby-t is fejlesztették, az viszont nem tud magyarul, tehát hogy AI fronton azért látszik, hogy nagyon sokat foglalkoznak ezekkel a dolgokkal, és hogyha én angol nyelvterületen léteznék, akkor biztos nagyon hálás lennék, hogy a Galaxy AI ennyi mindent tud, de jelen pillanatban az a benyomásom, hogy a magyar nyelv hiányában ez a magyarországi piacot valami kevéssé érdekli, tehát ha azt akarják, hogy tényleg Magyarországon is fel lehessen mutatni valami olyan dolgot, amivel adott esetben többet tudnak nyújtani ezek a telefonok, mint a konkurens modellek, és az ugye itt ebben az esetben a Galaxy AI lenne, akkor ahhoz az kell, hogy a magyar nyelvi támogatás is benne legyen. Lehet, hogy most már tényleg nem kell sokat válni, mert a fotostúdió az működik magyarul, de minden másnál még azt lehet, hogy nem. Pedig olyan jó pofa dolgok vannak, tehát hogy a Nowbrief is fejlődött, de most már ugye van az a megoldás is, amikor valamit kérdeznek tőled üzenetbe, küld át a tegnapi fotók közül azt a 3-at, amin mind a ketten szereplünk, és akkor kikeresi neked a galériából, és átküldi, anélkül, hogy neked különösebben ezzel kéne szórakoznod. Vagy betesz naptárbejegyzéseket automatikusan, tervez hozzá útvonalat, de ez mind angolul működik, angolul értelmezi a képet, és utána angol is adja le. Közben fejlődött a selfie kamera, amögött is van egy új engine, egy új ESP, ami jobb selfie fotókat csinál. Van már 4K módban centerezés, tehát a center stage is működik. Bekerült egy olyan funkció, az is AI alapú, aminek a segítségével jobban néznek ki a kijelzőn azok a képek és videók, amik egy satnyább készülékkel készültek, mert felskálázza és feljavítja őket. Tehát, hogy sok-sok apró dolgot tweakelnek a háttérben, amik mind-mind hasznosak, csak nem igazán robbantják fel ezt a mobilpiacot. Jó, értem, én nagyon kevés dolog robbantja fel a mobilpiacot, de hogy egy picit azt érzem, hogy azok a dolgok, amikre úgy még lehetne azt mondani, hogy ezt csak a Samsung tudja, azok magyar nyelven viszont nem működnek, és az itthoni piacon nem feltétlenül szerencsés. Ettől függetlenül biztos vagyok benne, hogy marhára fognak fogyni ezek a telefonok is. És nem azért, mert annyira forradalmiak lennének, hanem azért, mert annyira megbízhatónak számít a Galaxy S széria most már évek óta, megvan rá a támogatás, szoftveresen, hardveresen, szerviz háttérrel, mindenki ismeri őket, lehet tudni, hogy jönnek majd rá a frissítések, és tökre kiismerhető és jól paraméterezhető a One UI 8.5, szóval ilyen szempontból ez egy ilyen megbízható választás. Ráadásul, hogy a Samsung mindig azt csinálja, hogy minden ilyen termékbejelentésnél rengetegféle különböző kupon és egyéb akció van. A szokásos tárhelyi duplázás most is élni fog, tehát ha valaki 250 GB-osat rendel elő, akkor 512 GB-osat fog kapni, tehát ez megvan, de biztos lesz rengeteg kupon, szolgáltatói ajánlat, Regalaxy, beszámítás és egyéb dolgok, ezek majd mennek a fórumba megint azt, hogy ki mit tud és mennyire lehet lenyomni az árát, szóval biztos, hogy benne népszerű készülékek lesznek Magyarországon is, csak egy picit azt lehetett érezni, hogy megint, mint hogyha lassulna ez a dolog, vagy megint, mint hogyha a Samsung nem akart volna túl sokat adni az S26-okba, hanem alkalmazkodik ez a dolog ahhoz, amit megszoktunk az elmúlt pár évben, hogy minden második Galaxy S-szériás
telefon lesz igazán jó. Tehát az S23 egy tök jó széria volt, az S24 az így szó-szó, az S25 megint nagyon jól sikerült, és az S26-nál megint azt érzem, hogy ott nem tettek bele annyi effortot, amennyit egyébként képesek lettek volna beletenni, hogy aztán az S27 megint adott esetben kicsit nagyobbat szóljon. Úgyhogy ez a verdikt így előzetesen bemutató után. Lesznek tesztkészülékeink természetesen, fogunk velük fotózni, videózni, mindenfélét kipróbálunk. Most jön ugye a Barcelonai Mobile World Congress, amin végig dolgozni kell, és majd utána tudunk nekiállni annak, hogy az S26-ot meg az Ultrát teszteljük. Lehet, hogy a Plus modellt egyébként tényleg nem is nagyon érdemes vele foglalkoznunk, mert az árazási politika miatt egy ilyen jelentéktelenebb szereplővé satnyult mostanra, de a simával is, meg az Ultrával is fogunk foglalkozni részletesebben itt videóban is, és majd a mobilarena.hu-n írott formában is. Ha azokra is kíváncsi vagy, és még nem vagy feliratkozva, akkor egy hatalmas lehetőség kapujában állsz, mert itt fel tudsz iratkozni. Ha pedig feliratkozva nézted ezt a videót is, akkor nagyon szépen köszönöm a kitüntetett figyelmet, nagyon hamarosan találkozunk egy következő videóban, addig is minél jót kívánok, sziasztok!